Szeretettel köszöntelek, Bihari Ákos Boglárka vagyok, dúla, természetgyógyász, kismama és hatha jóga oktató és önkéntes szoptatási segítő. Ez a mai videó egy személyes történetről fog szólni, az én első trimeszteremről, vagyis a mi első trimeszterünkről egy veszteség után. Hogyha te éppen babát vársz, első baba, akkor, és nem akarod végignézni, tehát hogy nem lesz benne felkavaró, nem a veszteségről fog szólni, hanem ugye egy szivárványbabáról, így, de mégis, hogyha érzékeny vagy erre a témára, akkor most nyugodtan ki is kapcsolhatod. Ugye rátértem arra a kifejezésre, hogy szivárvány, ezt sokan nem is ismerik, leginkább csak az érintettek. Ez azt jelzi, amikor egy veszteség után érkezik egy baba, mint ugye a vihar után a szivárvány tulajdonképpen. Ez egy nagyon szép kifejezés szerintem, és nagyon különlegesek a szivárványbabák. Minden kisbaba nagyon különleges, de azok a babák, akik veszteség után érkeznek, egy egész új, egy egész más energiát hoznak magukkal, szerintem, az én tapasztalatom szerint. Úgyhogy ne felejtsd, hogy ez tényleg egy személyes videó, ez most így rólam szól, mint anyáról, nőről. Hát az első babánk egy élettel összeegyeztethetetlen rendellenesség miatt távozott. Majd utána eltelt pár hónap, miután megfogant, vagy mielőtt megfogant Leo. Nekem ez a pár hónap kihívás volt abból a szempontból, hogy nem okoltam magamat a történtek miatt, mert tudtam, hogy ez lényegében bárkivel előfordulhat, és én mindent megtettem, hogy ne legyen. Tehát, hogy nem volt miért okolnom magamat, és talán ebben azért szerencsés is vagyok, mert az még nagyon nehéz lehet, amikor valaki... Tehát az még nagyon nehéz lehet, amikor valaki mellé még magát is tudja ostorozni. Néha nehéz megtalálni a szavakat ebben a témában. Tehát ugye nekem szerencsém volt ebből a szempontból. És akkor itt viszont azért bejön a képbe az, hogy megpróbáltam mindent megtenni, hogy jól sikerüljön, tehát hogy jól süljön el a következő próbálkozás. Én részt vettem egy pszichológus által nem egy élő programon, hanem egy online előre fölvett programon, ami igazából így a babavárást készíti elő. Nekem az nagyon sokat adott. Akkor konzultáltam táplálkozási szakemberrel is, és végül oda jutottam, hogy tulajdonképpen még nem adtam meg az esélyt annak, hogy a testem önmagától az ő természetes valójában, a teremtő képességének ereje teljében meg tudjon foganni, és egy darabig így félretettem mindent, tehát hogy minden olyan próbálkozást, hanem úgy döntöttem, hogy én erre képes vagyok. Nők ezrei, milliói képesek rá, én is képes vagyok, az én testem is képes rá, és hogy ezúttal igenis nekünk is érkezhet egy egészséges babánk. Sokat segített az is, hogy azt mondják, hogy egy a négyből, és hogy akkor mi ezt így kipipáltuk, de tudom, hogy valójában ez nem így van, és hogy ismerek olyan történeteket, ahol bizony több veszteség is volt, miután elérkezett az egészséges baba. Ugyanakkor én így ebbe így nyugtattam magamat. Ami viszont nem segített, az, hogy azt mondták az első, tehát a veszteségünk után, hogy az ismétlődésnek 5% az esélye. Na most ugye annak, hogy egyáltalán kialakuljon valami 0, nem tudom hány százalék volt az esélye, úgyhogy ahhoz képest az 5 az elég nagy. A 100-hoz képest meg kicsi, na de igen. Tehát, hogy ez azért így nem nyugtatott meg 100%-osan. És akkor térjünk rá, hogy amikor elérkezett így maga a pozitív teszt, az nekem nagyon sok boldogságot hozott, kevesebb félelmet, mint gondoltam. Azt hittem, hogy majd akkor sokkal jobban fogok aggódni vagy félni, de akkor, amikor megfogant, akkor egy ilyen bizonyosság volt bennem, hogy ez most jó, hogy most úgy minden rendben van. És akkor szerencsés vagyok abból a szempontból, hogy akkoriban végeztem egy kismama shiatsu képzést, ami nekem olyan
erőt és hitet adott, amit így szeretnék én is, mint dúla a későbbiekben, meg úgy most is, tehát hogy amit kismamáknak szeretnék átadni, úgyhogy ha valaki hozzám érkezik konzultációra, vagy akár így a pozitív teszt után is, akár később, ezt a fajta erőt és hitet szeretném átadni, amit belém is táplált maga ez a képzés. Csodálatos volt, és nagyon szépen megalapozta ezt az első trimesztert. Ahogy így teltek az idők, egyre többet olvastam a témában, egyre több képzésen is vettem részt, és ugye ez így folyamatában volt nekem így a várandóság alatt, és nagyon-nagyon-nagyon szerettem azt, hogy milyen csodálatos a testünk, és hogy tehát hogy a várandóság, a szülés az értünk van, nem pedig ellenünk, és nem arról kell, hogy szóljon, hogy milyen panaszaim vannak, és hogy milyen problémáim lehetnek, és hogy akár így a babának milyen rendellenességei lehetnek, hanem szóljon ez az egészségről, a teljességről, a bőségről, a gyarapodásról, a szaporodásról, tehát arról, hogy az élet élni akar, és folytatja önmagát, és hogy ennek én is így az eszköze vagyok, és hogy ez rajtam keresztül megnyilvánul. Úgyhogy nekem így nagyon erről szólt ez az első trimester, hogy így ebben elkezdtem, tehát hogy ebbe így beleástam magam, és igyekeztem használni is azokat például, amiket így ezen a kismama shiatsu képzésen megtanultam, kezeltem saját magamat, úgyhogy például, hogyha vannak panaszok, akkor én szívből tudom ajánlani például akár a kismama shiatsut, ami egy masszázs fajta, a kínai hagyományos orvosláson alapszik, egyébként egy japán módszer, ugyanakkor nyugati technikákat is ötvöz, tehát hogy úgy pont egy nyugati nőnek szerintem tökéletes. Úgyhogy nekem így ez volt, ami nagyon meghatározta így az első trimeszteremet, és nagyon egy ilyen aranyburokban léteztem tulajdonképpen, és akkor elérkezett az első genetikai, nem is az első genetikai ultrahang, hanem az első ultrahang, ami előtt én, úristen, na akkor szerintem így minden kijött belőlem, minden ott volt bennem, minden félelem, aggodalom, ami így addig nem jelent meg. Emlékszem, hogy alig aludtam, egész éjjel, reggel nagyon-nagyon korán fölkeltem, és olyan remegve érkeztem meg oda a rendelőbe, hogy ez valami hihetetlen, és utána olyan boldogság volt bennem, hogy ott van, eddig egészségesnek tűnik, tehát már amennyi ugye egy első ultrahangon látszik így a 8-9. héten, mert akkor mentem, és hogy ez ilyen földön túli boldogság volt a vége már, tehát hogy a végén. Akkor azért így megnyugodtam, nyilván, hogyha esetleg így begörcsölt a hasam, akkor nagyobb félelem volt bennem, mint az első alkalommal, mert tudtam, tehát akkor már úgy bennem volt az, hogy nem tudhatom, hogy meddig tart ez az egész állapot, és hogy minden perce ajándék, és inkább szeretném megélni azt a fajta boldogságot, mert hogyha velünk marad, akkor ez legyen így, tehát hogy ennek a lenyomata legyen ott benne, hogy én örültem minden percnek, ugyanakkor valahogy így bennem volt az, hogy ez tényleg minden perc egy ajándék, mert nem tudhatjuk, hogy meddig tart. De ugyanígy az életünk is, az, hogy minden perce valóban egy ajándék, mert tényleg remélhetünk egy nagyon hosszú, boldog életet, de hát van erre garancia. Úgyhogy bennem valahogy így a várandósággal kapcsolatban is ez volt, hogy aggódhatok én, ez nem fog változtatni azon, ami van igazából. És akkor az első ultrahang alkalmából szintén, akkor már azért így kevésbé izgultam, de egyébként így nekem is a fordulópont, mint amiről nagyon sok sorstárs beszámolt, hogy a fordulópont hozta meg a teljes megnyugvást. Tehát amikor ugye, hogyha ért a veszteség a 20. héten, akkor a 20. hétig azért így
izgalmasabb és félelmetesebb és aggodalommal telibb volt az egész történet, mint mondjuk utána. És nekem is azért ez valóban igaz, nekem a 20. hét volt ez a fordulópontom, ugyanakkor az első ultrahang, ez a 12. heti is hozott egy nagy megnyugvást, mert nálunk a gerincével volt probléma az első alkalommal, és itt pedig, amikor így emlékszem, hogy rátették a hasamra azt az ultrahangfejet, és akkor így szépen egy gerincoszlop így premier plánban, úgyhogy az ilyen, köszönöm, érzed, hogy mi van bennem, ez nagyon-nagyon ilyen megerősítő és nagyon szép élmény volt. Tehát, hogy tényleg ez határozta meg nekem ezt az első trimesztert, és télen volt, amúgy is volt egy 2 hetes szünet nagyjából így december és január között, és amúgy is, tehát hogy igyekeztem nagyon elcsendesedni ebben az első trimeszterben, és nagyon befelé figyelni, és kizárni ugye külső zajokat, külső hangokat. Dolgoztam is persze, meg sokat pihentem, rosszul szerencsére abszolút nem voltam, ugyanakkor az első alkalommal voltam rosszul, és pont ezért én abban sem hiszek, hogy a rosszul lét az bármilyen lelki dolog lenne, mert hogy mindkétszer ugyanúgy örültem, ráadásul az elsőnél így ilyen, még a boldog tudatlanság, hogy minden rendben van, megfogant, anya leszek, aha. Úgyhogy itt meg ugye már ott volt bennem az, hogy tényleg, ki tudja, majd meglátjuk. Tehát, hogy ez így itt volt bennem, és mégsem voltam rosszul, az első alkalommal pedig igen, úgyhogy tudom, hogy vannak olyan hangok, akik azt mondják, hogy a rosszul lét az jelez dolgokat. Jelezhet egyébként biztosan, de szerintem nem ezen múlik. Úgyhogy ez az én történetem, az én érzéseim, és valahogy így, amikor elfogadtam azt is, hogy nem vagyok rossz anya, vagy rossz attól, mert jelen van azért néha, tehát, hogy egy új baba nem pótolja az előzőt. Tehát egy szivárványbaba nem fogja felülírni a vesztességet, attól még az én életemnek, az én történetemnek a része, nem kell kidobnom az ultrahangképeket, nem kell elfelejtenem őt, nem kell nem beszélnem róla, ugyanúgy, mint amikor távozik valakinek a nagymamája, az unokatestvére, a barátja, a bárkie, szeretettel, nyilván az elején gyásszal, fájdalommal, de utána meg szeretettel emlékszik vissza rá, és hogy a perinatális veszteség is egy nagyon tabu téma szerintem, meg nagyon rosszul kezelt, mert azt sugallják a nőknek, hogy lépj túl rajta, felejtsd el, jönni fog majd valaki, aki itt lesz neked helyette, de hogy nem helyette érkezik. A szivárványbabák azok így önmagukért érkeznek, és nem pedig pótolni azt, aki elment. És ezt is nekem el kellett úgy magamban fogadni, hogy igen, lehetek szomorú azért, ami volt, hiányozhat az első baba, mert hogy nem láthatom őt soha tulajdonképpen úgy felnőni, tehát hogy lehet, hogy hiányozhat. Hiányozhat egy szerettem, aki elmegy. És hogy örülhetek ugyanakkor, tehát tényleg ugyanakkor, örülhetek annak, hogy itt van valaki, aki engem választott, vagy minket választott. Most ugye ez nyilván 2 ember története, de nem szeretnék másról beszélni, csak magamról. Tehát, hogy ő ugye hozzám érkezett, és hogy azért érkezett hozzánk, mert ki tudja, de nem azért, semmiképp sem azért, hogy pótoljon valamit, ami nincs. Úgyhogy ezt így szerintem mindenkinek ilyenkor érdemes magában elraktározni, hogy a veszteség az életnek a része, mindent. Így, tehát, hogy ott van valahol így mindig az elmúlás az életünkben, hiszen minden ősszel lehullanak a falevelek, és ezen így túltesszük magunkat.
télen egy kicsit pihennek, aztán érkezik a tavasz, amikor érkeznek az új falevelek, a virágok, a gyümölcsök, és hogy minden újra színes lesz. És valahol ez is ilyen szerintem, hogy az életünkben kisebb-nagyobb elmúlások és veszteségek mindig ott vannak, de hogy utána mindig kisüt azért a nap, mindig érkezik szivárvány, mindig érkezik valami jó, sose olyan a történet, hogy mindig csak lent és lent. És lehet, hogy most ebben nem fog valaki egyetérteni, mert hogy esetleg soha nem érkezik meg hozzá a gyermekáldás, de hogy akkor valami másban teljesedik ki, és lehet, hogy ezt most így könnyű mondani, de mégis így gondolom, hogy ha valakinek nem ez az útja, akkor valami más ajándékot kap majd az élettől. És sokszor az élet nem olyan ajándékot ad nekünk, amire vágyunk, meg amit kérünk, de valamit szerintem mindig kapunk. Úgyhogy tudom, hogy igyekszem érzékenyen beszélni erről a témáról, mert nagyon sokrétű és nagyon sokféle út van, és ugyanakkor meg azt is tudom, hogy nem felelhetek meg mindenkinek, mert mindig lesz olyan ember, aki másképp gondolja, de valahogy bennem így ezek a folyamatok zajlottak le, és azt gondolom, hogy nekem nagyon sokat segített az, hogy volt mellettem olyan szakember, aki bár nem egy tipikus ilyen gyászfeldolgozás, vagy tipikus akár pszichológus, vagy bármi ilyesmi, de mégis nekem azt érzem, hogy akkor abban a pillanatban ő tudta a legtöbbet adni, és ez pedig akit említettem, hogy Kismima Shiatsu tanfolyamat végeztem, és ott az oktatón egyben dúla is volt, és nekem az ő energiája, az ő ereje, az ő szavai olyan hitet adtak, ami végig kísért az egész folyamaton. Úgyhogy szerintem, hogyha bárkivel ez így megesik, akkor nem kell egyedül végigcsinálni, nem kell teljesen egyedül lenni benne, de ugye ez megint nem az a történet, ahol én tanácsot szeretnék adni, csak az, hogy azt mondom el, hogy mi volt az, ami nekem sokat segített. Úgyhogy így ezek voltak így leginkább a lelki folyamatok, meg gondolatok, meg gondolatmenetek, amik lezajlottak bennem. Fizikailag pedig nagyon fáradt voltam, és hihetetlenül éhes, de azt gondolom, hogy nem tehát nem szivárvány várandóság jellemzői, hanem úgy általában a várandóság, de azért már így elmondom, hogy rengeteget aludtam, pedig én nem vagyok egy nappal alvós típus. Nagyon éhes voltam, nagyon-nagyon éhes. Ilyen émelygős jellegű éhség volt, muszáj volt enni. És egyszerűen így azzal indítottam a napot, hogy akkor tényleg ettem. Amit amúgy is szoktam reggelizni, de hogy amikor olyan éhes vagy, hogy csillapíthatatlan. Mert általában így éhes vagyok, ha nem eszem semmit, akkor egy idő után így elmúlik, és aztán újra éhes vagyok. Na ez nem, ez ilyen egyre mélyebb, mint hogyha egy ilyen fekete lyuk lenne a gyomrom helyén. De úgyhogy nekem ez volt ami fő jel a várandóság kezdetén. Én meg akkor kezdtem el így nagyon átformálni a szavaimat, hogy ennek nem tünetei vannak, hanem jelei. Általában a tünet szót azt így a betegségekhez kötöm, és nekem ez is sokat segített, hogy amikor tünetről beszélek, én konkrétan egy olyan állapotra gondolok, vagy egy olyan állapot van bennem, ami nem jó, aminek meg kell, hogy szűnjön. És akkor itt nagyon figyeltem a szavaimra, hogy még az, hogy terhesség, azt talán nem is tartom annyira, tehát, hogy rossz szókifejezésnek, mert van annak egy másik eredete is, nem a teher, hanem a teresség. Mindegy, most nem erről, ez a lényeg ennek a videónak, hanem az, hogy a szóhasználatomon az, hogy tünet, vagy minden olyasmi, ami egy kóros vagy betegséghez kapcsolódik, én kiiktattam a szavaim közül, és igyekeztem átformálni, úgyhogy én mindenképp jelekre gondoltam, nem pedig tünetekre. Úgyhogy én így ennyit szerettem volna elmondani az első trimeszteremmel kapcsolatban. Ja igen, meg még azt, hogy a szakember kiválasztása szintén kulcsfontosságú volt ebben a
ebben az időszakban számomra, hogy tényleg nem menjek el olyan bizonytalan emberhez, vagy ismeretlen emberhez, aki által érhet engem bármi atrocitás így a várandósággal kapcsolatban. Tehát ott tényleg nem mentem el, tényleg csak olyan emberekhez mentem vizsgálatokra, akiben 1000 millió százalékig megbíztam. És csak olyan emberekkel igyekeztem beszélni ezzel kapcsolatban, akik szintén tudtam, hogy erősíteni fognak engem, és nem pedig bizonytalanságot kelteni, vagy rossz érzést kelteni, akár a szavaik, akár a tetteik által. Ja, és még egy dolog, ami szintén erre a várandóságra volt jellemző, hogy én elmondtam mindenkinek. Pont azért, mert az volt bennem, hogyha rossz kifejezése vagy rossz kimenetele lenne, akkor szeretném, hogy mellettem legyenek, ha pedig jó vége lesz, akkor a kezdetétől örüljünk együtt ennek az ajándéknak, aminek ugye tényleg minden perce egy ajándék. Úgyhogy ha szivárványbabát vársz, akkor kitartást, főleg az első időszakig, főleg az első időszakban, főleg a fordulópontig, és nagyon örülök neked, hogyha most ezt azért nézed, mert tényleg itt van veled, és remélem, hogy minden rendben lesz. Úgyhogy ha tetszett ez a videó, akkor iratkozz fel a csatornámra további tartalmakért. Szia!